Hogy ez a mai délután ennyire összecsúszott, de fél négykor ide 15 kilométerre kezdődik. Ma a Nemzeti Gyásznap van itt Magyarországon, október 6-a, és kezdődik egy ünnepség, ahol nekem ott kell lennem. Zelo mi je žal, ampak ob poštirih se začne proslava, pravzaprav je danes 6. oktober, to je dan žalovanja, to je praznik pač mučenikov v Aradu in moram biti na proslavi v Rakovcu, zato ne morem dalje ostati. Ha általános iskolások vagy vendégek jönnek ide hozzánk, általában egy órát szoktam őket kalauzolni, csak itt az épületen belül. Če pridejo k nam kakšni gostje, pol jih vodim tukaj, sam znotraj zgradbe najmanj 1 uro, tako da toliko znam o tej zgradbi po zgodovini. És ővelük nem szoktam pálinkázni. Ampak z njimi pa seveda z otroci ne pijem pálinke. Én pálinkázni is szeretnék önökkel, meg megmutatni minden szépet, és az egészre van egy fél óránk. Rad bi z vami spil pálinko in zato imamo vse skupaj samo žal pol ure. Ja. Úgyhogy menjünk az épületen belőle. Prosim, da mi Közben azt kérem, hogy a szemük sarkából balra figyeljenek, és ez a bejárat előtti szép fát vegyék szemügyre. Ez Magyarország egyik legszebb tulipánfája, ez az ősi magyar tulipánfa. Tukaj bi vam rad pokazal tisto veliko drevo, to je pač ena od najstarejših tulipancev. Kjero drevo? Tamle pri pol posteli. Brigitte. Verjetno to. Sam jaz težkoviška slikam, ne? Ja, za kamero imaš res. Hvala. No, tukaj smo na občini Monošter, spremlja se župan in zdaj nam bo razkazal svojo občino. Tam vidite v spredju tudi našega konzula, doktorja Borisa. Megyünk föl, jó? Ezt közben kinyitják. To je dvorišče. No, to vidite kolege novinare iz različnih redakcij, gre pa za Društvo turističnih novinarjev Slovenije. Zdaj smo že v področju občine in vstopamo v urad župana. No, to je
osnovni zemljevid. Vidimo. Ja. No in zdaj tu smo že v področju županstva. Da si pogledamo. Tukaj vidite mestno zastavo, madžarsko zastavo. No, to je zelo zanimiv kader. Si pogledamo še tegale. No in tu je urad župana. 1740-ben kezdték építeni az épületet. Zgradbo so začeli graditi leta 1740 és 1746-ra, tehát 6 év alatt már készen volt ez a hatalmas épület. in v bistvu v 6 letih so dokončali. Ez egyébként Magyarország harmadik legnagyobb barokk épület együttese. To je tretji največji baročni kompleks na Madžarskem. 1848-ban kezdték a templomot építeni, és 1764-re már készen volt a templom is. 64-re. 48-ban. 1748 so začeli zgraditi cerkev in do 46-ga so že končali. 44-ga, pardon. Halónak képek, azok Dorfmeister festmények. Slike na stenah so dela Dorfmeisterja, Stefan Dorfmeister. Stefana Dorfmeistera. A legfőbb kép ez a város alapítás. Római számmal lehet olvasni a timpanonon, hogy 1183 a város alapítása. Na glavni sliki, ta glavna slika je pač ustanovitev mesta. Leta 1183 je bilo ustanovljeno mesto. Szlovén köztársasági elnök, magyar köztársasági elnök volt már itt ebben az irodában, több is. V tej pisarni smo že sprejeli več predsednikov držav, tako Madžarske kot Slovenije. És én mindenkinek azt mondom, hogy ha a Brüsszelben nem hiszik el a magyar nemzetiségi politikát, akkor ide kell jönni a polgármester irodájába. Vedno pravim, če v Bruslju ne verjamejo madžarski manjšinski politiki, potem treba priti sem in to pogledati. Mégpedig azért, mert a képen harmadik Béla király fogadja Trois Fontaineből, Franciaország, Trois Fontaine, ugye a 3 kút ott van fönt, fogadja a ciszter szerzeteseket, és a király mögött pedig a magyarországi nemzetiségek képviselői vannak felfestve. In sicer zato, ker na sliki vidimo, ko madžarski kralj Béla III sprejme menihe, ki so prišli iz Francije, iz mesta Trois Fontaine. Igenis, itt a bizonyíték arra, hogy a magyar uralkodóknak mindig fontos volt a nemzetiségekkel való együttműködés. In za kraljem lahko vidite predstavnike manjšin in to dokazuje, da nam je bilo vedno zelo pomembno nacionalno oziroma nacionalno manjšinsko sodelovanje. Ha szembenézünk, annak a képnek az a címe, hogy a Szentgotthárdi ciszter mintagazdaság bemutatása. Tam na drugi strani na tisti sliki vidimo predstavitev vzorčnega gospodarstva, cistercijanskega gospodarstva, cistercijanske kmetije in monostru. És ez az egész Rába völgyét tulajdonképpen magába foglalja. In to zajema pravzaprav celotno dolino Rabe, reke Rabe. Van egy kis könyvünk Szentgotthardról, ahol előszavában én azt írtam, hogy itt
Évszázadokon keresztül az itt élő emberek, a rábamenti szlovénok, a hiencek, egy maroknyi kis német nemzetiség, a magyarok, akik itt éltek, békességben éltek egymással is, és békességben éltek a természettel is. Izdali smo eno majhno knjižico o monoštvu in v predgovoru te knjižice sem napisal, da tukaj v tem delu Madžarske so tako nekoč kot še danes živeli Slovenci, slovenska manjšina, Slovenci, Nemci in Madžari v sožitju in miru in tako živijo še danes. És még egy nagyon fontos dolog. A századfordulón Szent Gotthárd az egész Magyarország egyik legiparosodottabb városa volt. Pred dobrim stoletjem je bilo mesto Monošter eno od najbolj industrializiranih mest. Kaszagyár, selyemgyár, Tovarna Kos, tovarna Svile, óragyár, tovarna Ur, dohánygyár, tovarna Tobačnik, játékgyár, tovarna Igrač saját nyomdája van a városnak. in mesto ima svojo tiskarno. Az egész térségből Szent Gotthárdra járnak dolgozni az emberek. Prebivalci celotne regije hodijo v službo v Monošter. Ugyanakkor Felsőszőlnöktől egészen Rávagyarmatig megmaradtak a kis parcellák, még a kommunizmus idejében se államosították, nem lett TSS-ítés, mint ahogy az ország más területén. Medtem ko od vasi Gornisenik celo do vasi Rabojarmat so ostale manjše parcele v privatni lasti. To tudi v času komunizma te manjše parcele niso prešle v last države. És ezek az emberek jártak naponta 8 órát dolgozni az ipari üzemekbe, In ti ljudje so dnevno hodili v službo v tovarne, és utána hazamentek és dolgoztak a mezőn, a réten, az erdőben, az állattartásban. in potem, ko so po službi prišli domov, so naprej delali doma, na njivi, na polju, v gozdu in tako naprej na svoji kmetiji. Tehát az a szorgalom, ami a muravidéki emberekben bent van, ugyanaz a szorgalom megvan itt a rábavidéki emberekben. In porabski ljudje so prav tako pridni, kot so ljudje v Prekmurju. És én azt hiszem, hogy ez évszázadok alatt, évtizedek, évszázadok alatt a genetikában is meg kell, hogy mutatkozzon. In jaz menim, da se to lahko pokaže ali dokaže tudi v genetiki, da to drži čez stoletja. Úgyhogy talán nem véletlen, hogy éppen itt van az Opel Szent Gotthárdon. Tako da ni slučajno, da je tovarna Opel tukaj pri nas v Monoštu. És tény és való, hogy az Opel a város legnagyobb eltartó ereje. Dejstvo je, da tovarna Opel je tista, ki najbolj skrbi za mesto. Ugyanakkor mi a természet közeliséget és az ember szeretetet, a vendég szeretetet is próbáljuk kiemelni. Želimo poudarjati tudi človekoljubje in ljubezen do narave. És ezért van az, hogy az a fürdő, amit a város önerőből épített, nagyon szépen működik, és több mint 120 000 vendéget tudunk fogadni egy évben. To dokazuje tudi to, da terme, ki smo jih gradili pred nekaj leti, zelo lepo deluje in na leto sprejema 120 000 gostov. És én nem gondolom, hogy Moravske Toplice vagy az osztrák fürdővároshoz tiszta közelbe, vagy akár Sárvár vetétárs lenne, inkább én azt gondolom, hogy mi erősíteni tudjuk egymást. Jaz mislim, da Moravske Toplice, pa avstrijska podobna kopališča, pa druga kopališča v Železni županiji nam niso konkurenca, ampak v sodelovanju lahko krepimo drug drugega. Hiszen ha mindenki a maga különleges szolgáltatását tudja kínálni
akkor az emberek kíváncsiak lesznek mindegyik helyre. Saj vsi imamo, ponujamo posebne storitve, ki so drugačne in potem bodo ljudje, obiskovalci, pač jih bo zanimala vsaka lokacija. És én hiszek a régiós elképzelésbe, függetlenül attól, hogy most itt a tőlünk délre vagy tőlünk nyugatra egy piros vonal keresztezi a térképet. Jaz verjamem v regiji, v regijskem sodelovanju, kljub temu, da žal v zadnje čase se pojavljajo neke rdeče črte na mejah. Tegnap Győrbe tartottam egy konferencián egy előadást, ahol a téma az volt, most alakult meg augusztus 15-én a két külügyminisztérium jóváhagyásával a Lendva-Szentgotthárd tengelyű ETT EGTC. 15. sem imel v mestu Győr eno predavanje o tem, da nedavno je bilo ustanovljeno Evropsko združenje za teritorijalno sodelovanje in to med ključnima mestoma Monoštrom in Lendavo. És én látom azt, hogy ennek a két régiónak, a két térségnek, a két központtal, Lendvával és Szentgotthárddal milyen közös jövőbeli programokat lehet összeállítani. In jaz še vidim skupno prihodnost, skupne programske točke med tema dvema regijama, med regiji, z dvema centroma in sicer Lendavo in Monoštrom. Úgyhogy kérem, vigyék a hírünket azzal a felkiáltással, hogy Szentgotthárd egy nyitott kapu. Prosim, da nas pač promovirate in z geslom, da je mesto Monošter ima odprta vrata. Nagyon fontos kérdés, kapott-e mindenki pálinkát? Zelo pomembno vprašanje, ali ste vsi dobili pálinko? Föl a kezed, ki nem? Naj se javi, kdor ne. Hände áll. Ki kér pálinkát? Kdo bo še? No, to je bilo to. Tako je župan. Pálinka, ki jo pijete, je produkt gospoda župana, ne? No, vidite, to je zanimiv podatek. On proizvaja zelo dobro šipkovo pálinko. Šipkovo? Ja, sicer ni kuhana šipka, se šipek noter namaka, ampak ima en poseben sistem. To traja kar nekaj časa, nekaj mesecev, da se obrača, dokler vsa zrna ne pride na dno. Tista pálinka je znana po tem, da ima ogromno C vitamina. Seveda, jasno. Se pravi, da pijemo pálinko za C vitamina. Šipkova pálinka. No, to je bil sprejem pri županu Monoštra in tukaj boste naš konzul in župan nazdravila ob današnjem sprejemu. Je bil kratek utrinek obiska v Monoštru.